Ez a gondviselés. Hazafelé ballagok egy olyan utcán, amin ritkán járok, és nézzétek, mit szereztem csak $50. Ez mi? 18 sebességes bicikli mindenféle terepviszonyra. Egy udvarban láttam meg, és rákérdeztem, hogy elvihető-e. 4 is volt nekik, úgyhogy ajánlatot tettem. Hé, a drog! $50. Elfogadták. Sőt, még ezt a sárga biciklis gatyát is hozzácsapták a kerítésen át, ami igen fele baráti cselekedet. Hát ez fura, nem is tudtam, hogy 18 sebességes bringát kapni $50. Elképesztő, mit nem kapsz egy 50-esért. Én adok érte 60-at, itt és most. Tudjátok, ez a bringa nagyon hasonlít a csajére, aki a szomszédomban lakik. Az övét kb. Egy hónapja fújták meg. Lehet, hogy lopott. A fele baráti barátaid megcsaphatták. Na, ha 4 is van nekik, és ilyen olcsón adják. Ugye? Meg kéne mutatnod a csajnak, hát ha az övé. Jó, oké, megmutathatom, de ez bizony férfi bringa. Látod? Úgyhogy kizárt, nem szívesen cáfollak meg, de lehetetlen. Köszönöm. Hogy lehet 18 sebességes 9 fogas kerékkel? Hogy mi? Mi? Ja. Itt van 6, és 3 a lánc másik végén, 6 meg 3, az összesen 9. Ez 9 sebességes. Jó, de egy 9 sebességes bringa $50 még mindig jó vásár. A tagok azt mondták, 18 sebességes, felültettek engem. Várj! Most 8-at számolok. 6 itt, meg 2 elől. Az úgy 8. Hová tűnhettek a hiányzók? Mi? Én tudom. Ezek a svindlerek biztos nekiestek megfelelő szerszámok és tudás nélkül. Nem jegyezték meg a folyamat elemeit, így amikor megpróbálták összerakni, pánikba estek, és 9 fogaskerék kimaradt. Biztos még most is ott árválkodnak a garázspadlóján. Mentsük meg az árva fogaskerekeket, haver! Nem érted, hogy ez is része a tervnek? Megpróbálják majd rám sózni, nem pedig odaadni, ahogy járna, hiszen eredetileg a fogaskerekek is a vételár részét képezték. Atyaj, ki tudja, hogy mit spóroltak még ki belőle. Ja, de ha mind oda megyünk együtt, tuti, hogy visszaadják, az egyszer tuti fix, az tuti, és akkor mind oda megyünk, és elveszünk. Nyugi, biztos, hogy a bringának csak 9 sebessége van? 8. Jó, 9-8, tök mindegy. Mielőtt még oda megyünk vádaskodni, meg mit tudom én, nem kéne megbizonyosodni az igazunkról. Igazad van, Donnak! Kit ismerünk, aki szakértője egy ilyen bringán? No! Szállj le rólam, elszél! Mi mind túl közel vagyunk ehhez. Egyetlen dolgot tehetünk, hogy kijátsszuk ezeket az albino, alakoskodó görényeket, kivisszük a ház elé, és megkérdezzük az első embert, jöjjön az új nézőpont. Várjuk az objektív véleményt. Ja, 1, 2, 3! Apropó, talán elfogadom a $60 ajánlatot. Az a 18 sebességre volt, ezért adok 18 mínusz 10, Uramisten. 23,75-öt. Biztos, hogy jól számoltad ki az arányokat.